Szeretettel köszöntelek! Az aranygaluska egy klasszikus magyar édesség. Talán nincs is olyan ember, aki nem szereti, de ha igen, akkor sem lehetnek túl sokan. Egyszerűen nem lehet róla lemondani. Szerencsére nem is kell, mert ez is elkészíthető diétás verzióban. A normál változata is megtalálható a videóim között, ennek a videónak a végére is beteszem az elérhetőségét. Szükséges hozzá 75 g búzaliszt, 175 g teljes kiölési búzaliszt, 1,3 dl tej, 25 g friss élesztő, 25 g vaj, egy tojás, egy csipet só és 25 g cukornak megfelelő édesítőszer. Egy tálba beletettem a két fajta lisztet, és elkevertem benne a sót. Hozzáadtam a tejet és az édesítőszert. Én a Yummy Sweet édesítőt használom, ebből nagyon pici kell, ezért a tejben feloldva tettem a liszthez. Utána a tojást, és belemorzsoltam az élesztőt és a vajat. Majd az egészet alaposan összegyúrtam. Amikor a tészta összeállt, letakartam és meleg helyen 1 órán át kelesztettem. A töltelékhez előkészítettem 150 g darált diót, 30-40 g vajat és 100 g cukornak megfelelő édesítőszert. Amikor a tészta megkelt, egy kicsit átgyúrtam és kinyújtottam 1,5 cm vastagra. Utána köröket formáztam belőle egy 4 cm átmérőjű pogácsaszaggatóval. Előkészítettem egy 18 cm átmérőjű sütőformát, amit vajjal kikentem. Alapból a diót kell összekavarni az édesítővel, de az általam használt mini édesítőadag nem tudna jól eloszlani benne, ezért felolvasztottam a vajat és abban oldottam fel. Ha elitrített vagy nagyobb szemcsés édesítőt használsz, azt keverheted a dióhoz. A kiszaggatott tésztadarabokat előbb a vajba mártottam, majd megforgattam a dióban. És belehelyeztem a sütőformába. Amikor egy sor megtelt, a tetejére raktam a többi diós golyócskát. A maradék diót a tetejére szórtam a végén. Letakarva kelesztettem még 30 percig, és közben a sütőt is bemelegítettem 180 fokra. Majd 25-30 perc alatt készre sütöttem. A sodóhoz szükséges 4 tojássárgája, 40 g pudingpor, 70 g cukornak megfelelő édesítőszer, és a 8 dl tej helyett 2 dl tejszínt és 6 dl vizet használtam. A tojássárgályákat összekevertem az édesítővel és a pudingporral. Majd több részletben hozzáöntöttem a vizet és a tejszínt. Természetesen nyugodtan használhatsz valamilyen növényi tejet is helyette. Majd az egészet összefőztem. A sodót hidegen vagy melegen egyaránt lehet hozzátálalni. Ha lájkolod a videót vagy megjegyzést írsz, esetleg feliratkozol, mindegyikkel nagy örömet okozol.
Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen szép napod!